Amikor az erősítőd egyik oldala elhallgat, rögtön azt gondolod, na, kiment a végfok. Pedig általában egészen más a hiba. Mutatom a hiba jelenséget. Balra balanszolok, nem szól. Jobbra balanszolok, szól. Tehát a bal oldal elnémult. De vajon hol akad el a jel? A hibakereséshez most semmilyen műszert nem fogok használni. Csak egy csipeszt. Mert mire összeállítanék egy hanggenerátoros, oszcilloszkópos mérést, letöltenék egy kapcsolási rajzot, jó esetben addigra már meg is lenne a hiba. Ha mégsem, akkor jöhet a tankönyvi hibakeresés. Nézzük az első támpontot. Az előlap megvilágítást kiszerelem, mert amit mutatni akarok, az alatta rejtőzik. Ha bekapcsolod az erősítődet, pár másodperc után hallasz egy kattanást, és csak ezután szólalnak meg a hangszórók. Mi adja ezt a kattanó hangot? A védelem késleltető áramkörének a reléje. Jelen esetben erről a reléről van szó. A kérdés az, hogy ez a relé meghúz-e bekapcsolás után. Nézzük. Bekapcsolom, és igen, behúz. Miről árulkodik ez? Ehhez tudni kell a funkcióját. Az egyik feladata, hogy a hangszórókat csak akkor kapcsolja rá az erősítő kimenetére, amikor az erősítőben a feszültségek már stabilizálódtak. A kondenzátorok feltöltődtek, főleg a végerősítő tápjain. Ehhez kell a pár másodperc. Ha ez nem lenne, minden bekapcsoláskor pukkannának egyet a hangszórók. Ez pedig nem tenne jót nekik. A másik feladata, hiba esetén leválasztja a hangszórókat az erősítő kimenetéről. Például akkor, ha a végfok meghibásodása miatt egyenfeszültség kerülne a kimenetre. Ez ugyanis tönkretenné a hangszórókat. Mivel a relé meghúz, nagy valószínűséggel nincs ilyen hiba. Tehát a végfok valószínűleg rendben van. Ez lesz a kiinduló pont. Most már csak azt kell eldönteni, hogy a végfok bemenetére nem jut el az audiójel, vagy a végfok kimenetéről nem jut el a hang a hangszórókig. Nézzük meg, hogy közvetlenül a végfok bemenetéről él-e a rendszer. Ha igen, akkor az előerősítőben kell keresni a hibát. Ha nem, akkor a végerősítő kimenete és a hangszóró csatlakozók között akadt el a jel. De hol találjuk a végfok bemenetét? Szinte minden erősítőnél egy biztos pont a hangerőszabályzó potméter. Ha hozzáérek a középső, illetve az egyik szélső lábhoz, az adott oldal hangszórójában úgynevezett brummot kell hallani. A középső láb közvetlenül a végfok bemenete. A másik szélső láb földpont. Ott nem kell hallani semmit. Mutatom a jó oldalon. Mindezt majdnem nulla hangerő állásban végzem. Most a rossz oldal. Semmi. Teljes csend. Ez azt jelenti, hogy ha feltételezzük, hogy maga a végerősítő jó, akkor a kimenetéről nem jut el a hang a hangszórókig. Az első gyanú az, hogy hiába húz be a relé, a bal oldal érintkező párja oxidálódott vagy beégett. Ezért nem jut át rajta a hang. Ezt most letesztelem. Megkeresem a relé érintkezőit a panelen, és csipesszel rövidre zárom őket. Mivel nem tudom pontosan melyik érintkező tartozik a néma oldalhoz, mindkét párt áthidalom. Ha megszólal, akkor megvan a hiba. De továbbra sincs hang. Mi lehet még? Jobban átnézve az erősítőt, észrevettem, hogy a hátulján ez alatt a műanyag fedél alatt 2 darab biztosíték van. Ez eddig teljesen elkerülte a figyelmemet. Nézzük meg, mi van odaírva. Magyarra fordítva, hangszóró kör védelmi biztosítékai. 2,5 amperesek. Ha nem ez lesz a baj, akkor még a main gomb lehet gyanús, ami ebben a körben van, és megszakíthatja a hangútját. Mivel tudom, hogy a végfok jó, és a próbahangfalam is jó, most rövidre zárom a biztosítékot. Ha megszólal, akkor ez a probléma. Nagyon fontos, más esetekben, például tápegység biztosítékait rövidre zárni, szigorúan tilos. És megszólalt. Tehát ez a biztosíték szakadt. Most mutatok egy műszer nélküli ellenőrzési módot biztosítékokhoz. Ez a jó biztosíték.
ez pedig a rossz. A biztonság kedvéért mindkettőt kicserélem. Valószínűleg egyidősek, és egyszerűen elfáradt az egyik. Most már szól a bal oldal is. Mi ebből a tanulság? Ilyen hiba esetén szétszedés előtt mindig győződjünk meg arról, hogy az adott erősítőn vannak-e hangszórókat védő biztosítékok.